Én azt gondolom, és az is a tapasztalatom, hogy az univerzális létezés képekből áll, de nem mindegy az, hogy ezek a képek, illetve elgondolások miképpen sűrűsödnek be. Azt tudjuk, hogy a 3D-s rendszerben, úgymond a földi változatban ezek a képek, elgondolások, a különböző aspektusok fizikális formátumot váltanak, vagyis egy nagyon sűrű rendszerről kell beszélni, egy olyan szféráról, ahol szinte minden láthatóvá válik. Ezt azért mondtam így, mert nekem az a tapasztalatom, hogy nem minden fog besűrűsödni 3D-s fizikális változatba. Lesznek, voltak és vannak is olyan aspektusok, amelyek úgymond nem jönnek le. Kutatom annak az okát, hogy miért nem, és azt is, hogy melyek azok az elgondolások, képek, amelyek nem válnak láthatóvá. Szerintem ez egy nagyon jó kérdés, hogy aminek lecsökken a rezgés szintje, annak miért csökken le, tehát hogy miért pont azok a dolgok válnak láthatóvá, amelyek ugye a Földön felelhetőek, és amelyek viszont nem, azok miért nem. Tehát itt mindenképpen szerintem egyfajta tudati csökkenésről, alacsonyabb szintről kell beszélni, tehát aki vagy ami besűrűsödik 3D-be, annak a rendszernek vagy élőlénynek biztos, hogy alacsonyabban volt és van a tudatállapota. És azt is gondolom, hogy maga az anyag éppen ezért alakult ki, illetve, hogy az anyagba kerülésnek ez az oka. A tudatszintek csökkenése, persze beszélhetünk a rezgés szintekről, vagyis a saját frekvenciáról, és akkor itt eszembe jut az is, hogy a Föld nevű bolygónak 7,83 Hz-en volt a saját frekvenciája, és lehet, hogy pontosan ezért sűrűsödött be. Tehát lehet, hogy annak idején, amikor még csak úgymond egy elképzelés volt, egy kép, akkor nyilván, hogy ennek a rendszernek jóval magasabban lehetett a saját frekvenciája, az is lehet, hogy itt ezres értékekről is beszélhetünk. Majd, miután megtörtént a hanyatlás, ugye lecsökkent ez a szint, és így alakult ki maga az anyag, és akár például a Föld nevű bolygó. Persze most mindent ide vehetünk, minden egyes fizikális objektumot, illetve akár a különböző égitesteket, más bolygókat, egyáltalán azt a rendszert, amiről ugye az elején beszéltem, vagyis a 3D-s sűrűségről. Erről már, eme jelenségről, illetve folyamatról elég sokat beszéltem, több felvételt is készítettem, most viszont érkezett egy újabb gondolatiság, amit nem olyan régen hívtam le, talán néhány nappal ezelőtt, és amit mindenképpen szeretnék föltárni, levezetni. Ez pedig nem más, mint az, hogy ezek a képek nyilván, hogy az emberi aurában jelennek meg. Tehát itt van maga a test, ami körülötte van ez az aura, persze ez jóval tágasabb is lehet, és amikor az ember úgymond elképzel valamit, akkor ezek a képek az aurában fognak megjelenni, illetve tárolódni. Vannak olyan képek, amelyeket mondjuk 10-20-30 évvel ezelőtt képzeltem el, alkottam meg, és még mindig nem sűrűsödtek be. Tehát ezért mondtam azt, hogy ezek a képek az aurában tárolódnak, ott őrizzük meg őket, majd amikor megkapjuk a szükséges energiát, akkor be tudjuk sűríteni ezeket az aspektusokat is. Tehát igen, arról kell beszélni, hogy mindenképpen szükség van energiára ahhoz, hogy ezeket a képeket láthatóvá tegyük. Egyáltalán az egész fizikális rendszerhez, élethez rengeteg energiára van szükség, pláne ahhoz, hogy ezeket a testeket mozgassuk. Nagyon nem mindegy, hogy milyen képek fogalmazódnak meg az aurában,
mert ezek a képek alkotják a fizikális létezést. Ahogyan mondtam, ezek a képek fognak besűrűsödni, és valamilyen szempontból láthatóvá válni. Majd aztán ezek is elmúlnak, hiszen tudjuk azt, hogy az anyag mint olyan mulandó. De a kép megmarad. Éppen ezért úgy vélem, hogy gyakorolni kellene azt, hogy milyen képeket engedünk be az auránkba, milyen képeket alkotunk, egyáltalán a képalkotás, mint olyan, vagy mondjuk azt, hogy a manifestáció hogyan, miképpen működik. Én ezeket a folyamatokat tanítanám az iskolákban, az óvodákban, a sok baromság helyett, bocsánat, most nem találtam más szót, de hát nyugodtan kimondhatjuk, hogy szerintem nagyon sok baromságot tanítanak az iskolákban, és az óvodákban is, mert ez sokkal hasznosabb lenne. Ahogyan mondtam, a fizikális létezésünket tulajdonképpen ezek a képek határozzák meg. Olyan lesz az életünk, mint amilyen képek, sorok, sorsok jelennek meg ebben a rendszerben, és az sem mindegy, hogy mi mit engedünk be. Na most erre nézve érkeztek újabb gondolatiságok az önvalomban, amelyek arról szólnak, és itt most pláne az a kérdés, hogy ki vagy mi szabályozza azt, hogy milyen képek jelenhetnek meg a mi lényünkben, az aurában, abban a rendszerben, ami aztán hát valamilyen szempontból kivetül, és láthatóvá válik, hiszen hogyha én elképzelek mondjuk egy almát, akkor annak az almának a képe megjelenik az aurámban, és majd az idő úgymond előre haladtával ezt a képet besűrítem, ami által megjelenik maga a fizikális alma, ez a vetület, de az ugyanúgy az aurámban fog megjelenni. Tehát akkor mondhatjuk azt, hogy az auránkban rengeteg minden van, nagyon sok kép, de maga szerintem a fizikális vetület is, már maga a megtestesülés is tulajdonképpen itt jön létre. Most megint egy nagyon fontos dolgot mondtam ki, hogy a megtestesülés mint olyan, az a különböző aurákban, ezekben a szellemi rendszerekben jön létre, tehát ezek tartalmazzák a fizikális vonatkozásokat, a különböző testeket, és akkor persze itt most megint beszélhetünk a feltámadásról, a föltámasztásról, amiről már olyan nagyon sokat beszéltem, és amely sorozatnak van már 117 része, hogyha jól emlékszem. Érdekes, hogy most már 1 vagy másfél éve folyamatosan ez a téma kerül előtérbe, hát lehet, hogy azért, mert nekem ez a dolgom, vagyis az, hogy ezt a fajta folyamatot valamilyen szempontból elősegítsem, és közelebb vigyem a hallgatókhoz. Tehát igen, arról kell beszélni, hogy szerintem maga a feltámadás is az aurában, vagy az aurán keresztül történik meg. De ahogyan mondtam, most főleg azt kutatom, hogy mi vagy ki szabályozza azt, hogy milyen képek kerülhetnek az aurába. És én igazából egy olyan következtetésre jutottam, hogy lehet, hogy ezt is maga az abszolútum, vagyis az önvaló irányítja. Az abszolútumnak nagyon sokféle szerepe van, és nagyon fontos feladatai vannak. Ezt is nagyon régóta kutatom, és azt mondhatnám, hogy tulajdonképpen 2017 óta ezt tárom föl, ezt adom át a különböző felvételek kapcsán, mert lehet, hogy minden egyes előadás által szóba kerül, előtérbe kerül maga az abszolútum, az önvaló, és az, hogy ez a rendszer mire képes, vagy hogy egyáltalán miért fogalmazódik meg. Azt is tudjuk, hogy nagyon sokan sajnos csak a kisebb rendű énüket, lényüket ismerik. Az abszolútum összetettségét sajnos kevesen, hiszen ez egy nagyon magas szintű rendszer, és nagyon hosszú utat kell bejárni azért, hogy az ember elérje ezt a szintet, és hogy már ebből a forrásból tudjon, vagy tudjunk meríteni. Hát én azt gondolom, hogy talán 2017 óta folyamatosan eme forrásból merítek, persze lehet, hogy már korábban is, de az biztos, hogy eme 8 és most már majdnem 9 év kapcsán nagyon sok szellemi kincset találtam, amelyeket mindig úgymond önzetlenül adtam át ezen felvételek által, és persze ide kell venni a különböző cikkeket, interjúkat, e-könyveket, ugyanakkor azokat a tanulmányokat, amelyeket megírtam több ezer oldalban. És most már van nagyjából 6-7 millió karakternyi gépelt tanulmányom, amelyekből szintén
szemezgettem, és amelyekből nagyon sok mindent osztottam meg az interneten nyilvánosan. Tehát az önvaló, az abszolútum összetételét mindenképpen vizsgálni kell, illetve azt, hogy tulajdonképpen ez a rendszer mire képes, milyen feladatai vannak, miért van jelen, hogyan érhetjük el, és hogy például hogyan szabályozza azt, hogy az aurába milyen képek kerüljenek. Azt tudom, hogy én gyerekkoromban, amikor megalkottam úgymond az életemet előre, akkor nagyon sok mindenről döntöttem, illetve döntött ez a rendszer, pláne arról, hogy milyen képek kerüljenek úgymond az én sorsomba. Sokszor elmondtam már azt is, hogy szerintem a sorsot, mint olyat, azt nem írni, hanem főként rajzolni, illetve kivetíteni kell. A rajz igazából arra vonatkozik, hogy amikor meglátunk egy képet a saját auránkban, az auránkon belül, akkor ezeket érdemes egyébként lerajzolni, mert nagyon sokszor a jövőt vetítjük ki, hát úgy, ahogyan én, hiszen ahogyan mondtam, én már gyerekkoromban lerajzoltam az egész életemet úgymond előre. Ez a történet tulajdonképpen olyan, mint egy képregény, illetve egy több képregényről kell beszélni, tehát a képregény szóban is ugye benne van az, hogy kép, képzelés, képzelet, vagy az, hogy mi képzelünk, képezünk, tehát az ember, mint olyan, folyamatosan képez, képeket gyárt a földi létezés kapcsán az anyagban, a fizikális rendszerben, a Földön, mert az is lehet, hogy magasabb szinteken már maga az ember vagy a lélek nem képez ennyit, vagy ha igen, akkor ezek az aspektusok nem sűrűsödnek be anyagba. Hát gondolom, hogy a 7. dimenzión túl már ezek a képek nem sűrűsödnek be, nem válnak láthatóvá ilyen mértékben, hiszen ott az anyag, mint olyan, már nem érvényesül. Na most, hogyha áttérünk a 4D-s változatba, és beszélhetünk itt az 5. dimenzióról is, akkor én azt gondolom, hogy a Földön sokkal kevesebb anyagi rendszer és aspektus lesz. És biztos vagyok abban is, hogy az anyag szerkezete fel fog lágyulni, nem lesz ennyire sűrű és vaskos, ugyanakkor maga az ember, mint olyan, sem akar ennyi mindent besűríteni. Tehát maga a látvány, vagy a látványosság szerintem nem lesz annyira erős. De attól még a különböző képek ugye megszülethetnek, és lehet, hogy jóval több kép fog majd kivetülni az aurába, de ezek nem váltanak fizikális formát, illetve testeket. Igen, arról kell beszélni, hogy szerintem az aranykori rendszer abban is különbözik a még alacsonyabb szintű rendszerektől. Beszélhetünk itt a Kali Yugáról, hogy nem fog annyi test érvényesülni, nem lesz annyi fizikális formátum, mivel elég lesz számunkra maga a sziluett, a kép, a képzelet, és az, hogy valakit érzékelünk, látunk, és nem megfogunk. Ugye a földi létezés kapcsán, ahol az ego, mint olyan, nagyon erősen dominál, az ember, mint olyan, mindent kézzelfoghatóvá akar tenni. Tehát nem elég számunkra az, hogyha valakit érzékelünk, vagy valamit, vagy mondjuk azt, hogy a lelki szemeinkkel látunk, kell maga a megtapasztalás, az anyag, a sűrűség, de ugyanakkor a fizikális fogvatartás, mert ezáltal alakulnak ki a különböző kötések, akár két ember között is. És akkor itt beszélni kell a szerelemről, mert én azt gondolom, hogy maga a szerelem, mint olyan, köt a legjobban. Tehát, hogyha valaki szerelemes, akkor kötni akarja a másik embert fizikálisan is. Tehát akkor nem lesz elég az, hogy valakit te csak érzékelsz az aurádban, meg akarod fogni, és magadhoz akarod láncolni. Igen, még az alacsonyabb szintű rendszerben, ebben a szférában, ebben a korban, alacsonyabb tudatszintek kapcsán, magasabb szinteken már az ember vagy a lélek nem akar kötni, nem akar mindent látványosá tenni, és nem akar mindent besűríteni fizikális alakba. Ez egy nagyon érdekes téma, és egyébként most eszembe jutott ugye a gyerekvállalás is, hogy szerintem a szülőkben főleg ez dominál. Hát mondjuk bennem nem, mert én tudom azt, hogy ennek mi a következménye. Tehát a szerelem kapcsán egy férfi meg egy nő saját magából létre akar hozni egy harmadik
embert, és most csak beszéljünk a harmadikról, tehát még egy plusz emberről, és nem lenne nekik elég az, hogy ezt a gyereket harmadik emberként önmagukban érzik, látják, tapasztalják, vagy a saját aurájukban, ugye kell a kézzelfoghatóság. És akkor tudnak igazán örülni egy gyereknek, hogyha az megszületik, vagyis testet ölt. Na most szerintem az aranykori rendszerben egy magasabb tudatszint kapcsán, vagy egy tudatfeletti mintában erre már nem lesz szükség, mert ahogyan mondtam, minden sziluettként fog csak megjelenni, de hát a csak az ugye idézőjelben van. Tehát a birtoklás, a szerzés, mint olyan, az nagyon erősen fogalmazódik meg a földi létezés kapcsán az ego miatt, de az aranykori rendszerben már nem fog dominálni az ego, szerintem pusztán az önvaló, és ahogyan mondtam, az önvaló teljesen más dolgokat generál. Szerintem az önvaló szabályozza azt, hogy milyen képek jelenhetnek meg az aurában, és azt is, hogy minek kell besűrűsödnie, és minek nem, mivel az önvaló egy sokkal tágasabb, bölcsebb, felkészültebb, felnőttebb rendszer, jóval felnőttebb, mint maga az ego. Azt is mondhatnám, hogy az ego, ami gyermeki és követelőző énünk, az önvaló pedig a megérkezett, bölcs, felnőtt és józan lényünk. És nyilván, hogy egótól önvalóig el kell jutni, tehát ez az emberi feladat, de hát ezt nagyon kevesen tudják, és azt is látjuk, hogy szerintem az emberek 80%-a inkább csak az egóját szolgálja ki egész életében, illetve sok-sok testetöltés kapcsán. Nagyon kevesen jutnak el egy ilyen szintre, mármint egy olyan szintre, hogy megérezzék azt, hogy az önvaló tulajdonképpen miből áll, hogy miért van jelen, és nagyon kevesen szolgálják ki az abszolútumot, ahogyan mondtam, inkább ugye az egót, ami egyenlő az érzékkielégítéssel, és hát ezért van ennyi anyagi dolog a Földön, ezért van látványosság, egyfajta látványcirkusz, mert hogyha valaki már csak az önvalóját, az abszolútumát szolgálja ki, és az egót nem, akkor az nem gyárt anyagot, és nem is akar birtokolni, sem szerezni. Egyébként a feltámadás is az aurán keresztül nyilvánul meg, de hát ugye erről már elég sokat beszéltem. Azt is gondolom, hogy az abszolútum irányítja mármint ezt a folyamatot, és nyilván, hogy azt is, hogy ki az, aki visszavetítheti önmagát ebbe a rendszerbe, és ki az, akinek esetleg tovább kell mennie. Tehát ugye nem mindenki fogja magát visszavetíteni, nem mindenki támad föl, úgymond, és itt igazából én nem a fizikális testi feltámadásra gondolok, hanem a visszavetítésre. Mert szerintem a feltámadás igazából a visszavetítésről szól. Arról, hogy az aurában milyen képek jelennek meg, hogy mondjuk az én aurámban ki az, aki megjelenik, ki az, aki visszavetíti önmagát. Hát az én aurámban nagyon sokan. Főleg nagyobb kaliberű művészek, akikről ugye már elég sokat beszéltem, akik úgymond megtaláltak. Valószínű, hogy azért, mert az én aurám, most furcsát fogok mondani, egy nagyon jó kis közeg, vagy egy nagyon érdekes, vagy talán felkészültebb táptalaj ehhez a fajta folyamathoz, mert azt is gondolom, hogy nem mindenkinek az aurájában tudnának föltámadni a különböző lények, vagyis visszavetülni, mert hogy rendelkezni kell egy adott rezgésszinttel. Tehát nem mindegy, hogy az én aurám összetétele hány hertzen rezeg, mozog, vagy hogy egyáltalán milyen. Milyen energiákat, információkat, kódokat tartalmaz. Én nagyon sok olyan dolgot adok át, amelyek ebből a rendszerből származnak, és akkor beszélhetünk itt igen a különböző kódokról, mert én azt is gondolom, hogy ezeket fordítom le, és adom át például eme felvételek kapcsán. Úgyhogy most már mindenképpen az aurát kell vizsgálni, és azt, hogy az önvalónak milyen kapcsolata van ezzel a rendszerrel. Igen, tehát itt most az a kérdés, hogy az abszolútumnak milyen kapcsolata van tulajdonképpen az aurával. Vagy egy olyan aurával, ami már szent, mert hát én elég régóta vizsgálom a szentséget, a tisztaságot, a makulátlanságot, hogy maga a szent állapot, mint olyan, az tulajdonképpen miről szól. Tehát itt most az a kérdés, hogy az abszolútum hogyan viszonyul a különböző aurákhoz, és gondolom, hogy teljesen mást ültet el egy szent aurába, mint egy olyan aurába, ami tele van úgymond kosszal, piszokkal, rengeteg negatív aspektussal. Az abszolútum mindenképpen vezetni fog. Ez biztos. De nem mindegy, hogy az abszolútum kit hova vezet.
Tehát arról is gondolkodni kell most már, hogy ezek után mi lesz, hogy az aranykori rendszerbe hányan kerülnek, hogy kik azok, akik majd ott helyet foglalnak, akik irányítanak, és mi lesz azokkal, akik úgymond elbuknak. Szerintem az emberiség 80%-a. Én mindig is ezt mondtam, évek óta ezt mondom, és most sem érzek mást. Tehát én úgy gondolom, hogy az emberiség 80%-a nem fog átkerülni az aranykori mintába, nekik ott nem lesz helyük, hát lehet, hogy maradnak alacsonyabb tudatszinteken, de az is lehet, hogy valamilyen szempontból ők felszívódnak. Ez egy nagyon jó kérdés, de most ebben nem menjünk bele, mert nem ez a lényeg, de gondoltam, hogy ezt is megemlítem. Igen, most már nem sokára 2026-ot írunk. Állítólag a Kali Yuga 2025-ig tart, vagy tartott, tehát folyamatosan lehet érezni egyébként a különböző váltásokat, magát a folyamatot és azt, hogy egyre több lépcsőfok nyilvánul meg, illetve hogy eme lépcsőn egyre közelebb haladunk, hát már aki halad, hát nem mindenki, hiszen tudjuk azt, hogy nagyon sokan beragadtak egy pontba, és persze, hogy még mindig az egót szolgálják ki. Én egyébként nagyon örülök annak, hogy eljutottam addig, egyrészt, hogy már nem vagyok manipulálható, másrészt, hogy nagyon erősen ki tudom zárni az anyagot, a látványvilágot az életemből. Ennek nagyon örülök. És hogy már nem hatnak rám azok a külső tényezők, amelyek nagyon sok emberre még hatnak. És amelyek által sajnos ők megtévesztettek, és egy nagyon rossz irányba indultak el, és hát persze ezen az úton haladnak régóta. Tehát igen, én azt gondolom, hogy az abszolútum az, aki meghatározza, hogy milyen képek kerülhetnek az egyéni aurákba. Persze itt most beszélni kell a globális változatról is, arról, hogy akár az egész univerzális rendszert is vizsgálhatnánk így. Mert nyilván, hogy van egyetemes abszolútum is. És gondolom, hogy ez a rendszer is nagyon erőteljesen, hatékonyan működik, és felügyeli azt, illetve vizsgálja, hogy mi az, ami eme átfogó rendszerben létrejöhet. Az is lehet, hogy a különböző korszakokat is ez a minta határozza meg. Hát maga az egyetemes abszolútum. És persze beszéltünk arról is, hogy nem csak a Földön vannak különböző korszakok, beszélni kell itt a különböző dimenziókról, nem csak a 3D-ről, hanem a magasabb szintű változatokról. Nem mindegy, hogy egy-egy dimenzió kapcsán mi jelenik meg, milyen képek vetülnek vissza, és mi az, ami besűrűsödik, mi az, ami nem, hiszen ezek alkotják a sorsot, az életet, az itteni vállalást, illetve a bemutatást. Mert az ember, mint olyan bemutatással van jelen, illetve szerintem nem csak maga az ember, nem csak a földi ember, hanem minden egyes élőlény, aki vagy ami megfogalmazódik a létezésben. És nem mindegy, hogy mi milyen képeket mutatunk be, mi az, amit megjelenítünk, hogy milyen színdarabokat adunk elő, hát a fizimiskánkkal, addig, amíg ilyen alakokban kell lenni. Ahogyan mondtam, szerintem az aranykori mintában a különböző testek már nem eképpen jönnek majd létre, nem így sűrűsödnek be, és nem is fognak besűrűsödni, mert ott már eleve magasabb rezgésszintek lesznek, és egy magasabb szintű, magasabb frekvenciájú helyen vagy állapotban a lélek nem ölt testet, mert nem lesz szükség a visszaigazolásra, vagy a különböző visszatükröződésekre. A 3D-s rendszerben nagyon sok úgymond tükör van. Igazából minden és mindenki egyfajta tükör. De a tükrökre csak addig van szükség, amíg az ember, mint olyan tanuló, szerintem. Később már nem lesznek ilyen visszavetítések, mert nem lesz szükségünk ilyen mértékű szembesülésre, vagy szembesülésekre. Hiszen, hogyha valaki mesteribb szintre ér, az már ugye nem tanuló, és neki nem kell már olyan mértékben okulnia, fejlődnie, mint még itt nekünk a 3D-s rendszerben, földi fizikális alakokban, ahol, ahogyan mondtam, minden visszavetül, vagy mondjuk azt, hogy minden visszavág szándékosan. Nagyon jó az a tétel, és nem gondoltam volna, hogy ennyi mindent el tudok majd róla mondani. Ami megfogalmazódott bennem az az, igen, hogy az abszolútumnak köze van ahhoz,
hogy az aurában milyen képek jelennek meg. Amely képek besűrűsödnek, és amely képeket tulajdonképpen mi bemutatunk. Biztos vagyok benne, hogy vannak olyan képek, amelyeket az önvaló szándékosan kivesz. Ez azt jelenti, vagy jelentheti, hogy tulajdonképpen ezek a képek, illetve kódok nem érvényesülnek. Nagyon jó kérdés az is, hogy miért lehet az, hogy vannak most itt olyan kódok, amelyek lehet, hogy 100 vagy 200 évvel ezelőtt még nem voltak jelen, amiket még nem tudtunk lehívni. Gondolhatunk itt a különböző gyógyító, átalakító, regeneráló kódokra, amelyek ma már valamilyen szempontból a rendelkezéseinkre állnak, de ahogyan mondtam, nem volt ez mindig így. Szerintem ezek nagyon érdekes kérdések, tehát mindenképpen vizsgálni kell a különböző korszakokat, az átmeneteket, és azt, hogy a földi emberiség, mint olyan, hol tart. Hol tartunk erkölcsileg, szellemileg, tudatilag, mi az, amit képesek vagyunk befogadni, alkalmazni, használni, és mi az, amire még esetleg nem készültünk föl. Szerintem biztos, hogy vannak olyan ismeretek, olyan kódok, olyan képek, energiák, információk, amelyeket még nem tudtunk lehívni, talán azért, mert nem értük még el a legmagasabb szinteket, vagy azért, mert eleve ez a rendszer még nem nyilatkoztatta ki. Erről is olvastam annak idején, de hát ezt igazából én is érzékelem, hogy igen, biztos, hogy az egyetemes forrásban, mondjuk így, vagy az egyetemes abszolútumban nagyon sok olyan tétel lehet, amiket a földi emberiség még nem ismer. Az is lehet, hogy más bolygókon, vagy más dimenziókban a különböző lények már hozzáfértek ezekhez a titkosabb tételekhez. Lehet, hogy azért, mert ők már keményebb és hosszabb utakon mentek végig, vagy azért, amit mondtam, mert eleve magasabb tudatszinteken foglalnak helyet. Ez egyébként igaz a földi emberekre is, tehát nagyon változó az, hogy ki mit tud lehívni az egyetemes, vagy akár a privát önvalóból, abszolútumból. Látjuk azt, hogy én most már 1360 felvételt beszéltem végig, és tulajdonképpen minden egyes tételt ugye ebben magasabb szintű rendszerből eredeztettem. Na de hát nem mindenki él így, és nem is mindenki érte még el ezt a szintet, és nyilván, hogy ezek az emberek nem tudták és nem tudják lehívni ezeket az információkat, és azt is gondolom egyébként, hogy ők azok, akik valamilyen szempontból megvezetettek, manipuláltak. Tehát aki eléri az abszolútumot, azt is mondhatnám, hogy az ős eredetet, mert szerintem az abszolútum ezzel egyenlő, az már nem lesz manipulálható, mert össze tudja egyeztetni azokat az információkat és megnyilvánulásokat, amelyek a Földön felelhetőek, azzal, ami az abszolútumban rejlik. Én azt látom, hogy szinte minden meg van másítva, szinte minden ki lett fordítva, és minden pont ellentétesen működik, mint ahogyan azt úgymond a rend, mint olyan megkívánja, vagy ami a rendben fellelhető, ahogyan a rend, az egyetemes rend, vagy az egyetemes abszolútum, mint olyan működik. Sokszor elmondtam azt, hogy engem most már, illetve nagyon régóta az érdekel, hogy ebben a rendszerben mi található, és nem az, hogy a Földön mi van jelen. Éppen ezért én nem is igazán fogadok el már másoktól különböző tanácsokat, ajánlásokat, mert ahogyan mondtam, tudom, hogy sajnos, és szerintem az emberiség minimum 80%-a megvezetett és nagyon rossz minták által élnek. Nagyon rossz minták által szervezik az életüket. Ilyenek például a különböző kreált ünnepek, amelyeket én már nem tartok, és már nem is tudnak manipulálni, nem tudnak befolyásolni, vagyis mondjuk azt, hogy nem tudják velem elhitetni, hogy például a karácsony az a szeretetről szól,
Sokszor elmondtam már, hogy miért nem. Nem tudnak különböző skatujákba belehelyezni, vagy sorokba beállítani. Én szabadon élek, szabadon gondolkodom, és próbálom ezt a fajta mintát képviselni, és másokat is arra ösztönözni, hogy merjetek kiállni ezekből a sorokból. Nem muszáj ezeket a kliséket követni, másfajta alternatívák is vannak. Tulajdonképpen én minden egyes felvétel kapcsán felvázolok egy vagy több újabb és újabb alternatívát, amelyek által szintén lehet élni a Földön, sőt, hát én azt gondolom, hogy ezek által sokkal csodálatosabb és önazonosabb életet lehet úgymond elkövetni. Egyébként írok egy újabb e-könyvet, szám szerint azt hiszem, hogy a 7-et, ha jól számolok, vagy a 8-at, már nem tudom pontosan. Az lesz a címe, hogy te, zárójelben az, hogy vagy, te vagy, ami az önazonosság eléréséről szól, és arról, hogy például én hogyan jutottam el idáig. Hát egy nagyon kemény menet volt, illetve hát még most is az, mert szinte minden egyes nap meg kell küzdeni ugye a manipulatív elemekkel, ezeket ki kell zárni, és ezektől az emberektől is el kell búcsúzni. Nagyon sokszor az ember önállóan alkot, a saját meggyőződése és hite szerint, na de hát ahogyan mondtam, pontosan ez a lényeg, hogy ezt kell kialakítani. És ehhez mérten egyébként az abszolútum, mint olyan, plusz képeket generál számomra is. Tehát ez a rendszer engem folyamatosan vezetett. Folyamatosan kijelölte a különböző utakat, stációkat, amelyek szintén bele voltak és vannak kódolva az önvalóba. Ezekről már gyerekkoromban különböző rajzokat, vázlatokat készítettem, vagyis arról, hogy felnőtt koromban milyen utat kell bejárnom, és hogy milyen területeken kell helyet foglalnom azért, hogy ezt a vállalást működtetni tudjam, és hogy eljussak valahova. Részletesen minden ki lett nyilatkoztatva 20-30 évvel ezelőtt. Én ezen az úton meneteltem folyamatosan, és minden ugyanúgy jött létre, mint ahogyan azt annak idején képként vagy képregényként megjelenítettem, színekre, formákra pontosan. Ugyanakkor azokat az embereket is leírtam, lerajzoltam, akiknek törvényszerűen be kellett lépniük az életembe, azért, hogy szintén tovább tudjam vinni ezt a vállalást. A jelenlegi múzsám ugye Júdea, akiről sokat szoktam beszélni, és akivel 1 éve van kapcsolatom, azt is mondhatnám, hogy nagyon ilyen erőteljes, szenvedélyes, nagyon sok érzelemmel teli. Ő egy nő, és aki egyébként hasonlít rám, és a kicsit idősebb kori énemet vetíti vissza. Nagyon szerettem őt, mert általa nagyon-nagyon érdekes helyekre, bugyrokba jutottam önmagamon belül, de ugyanakkor általa és benne nagyon sok plusz színt fedeztem föl, nagyon sok örömkönny és aha élmény született, abszolút felcsigáz egyébként engem ez a kapcsolódás, nagyon jót tesz, és ő az, aki miatt tovább tudtam, és tudom vinni ezt a vállalást. Egyébként valószínű, hogy már abba hagytam volna. Volt egy nagyon erős mélypontom, amiről az előző felvétel kapcsán beszéltem, őszintén, de úgy érzem, hogy ő az, aki által a leginkább tovább tudtam és tudom vinni ezt a missziót. És az a nagyon érdekes, hogy róla is rajzoltam és írtam már, 92-ben, amikor hát nyilván sokkal fiatalabb voltam. Nagyon furcsa volt ezt felfedezni. Megmutattam neki ezeket a rajzokat, hogy már akkor kinyilatkoztattam az ő lényét, és több mint 30 évvel később találkoztunk. Én neveztem előtt Júdeának, mivel hogy ez a név hasonlatos a Médához, és azért ugye, mert a Judit név az azt jelenti, hogy Judából származó zsidó nő. Én biztos vagyok benne, hogy mi már nagyon sok életet éltünk együtt. És most is olyan egyébként, mint hogyha vele élnék. Nagyon inspiráljuk egymást, ez biztos. Nagyon éles tükröket tartunk egymás felé. Nagyon sok plusz szembesülés történt azóta. Nagyon jó irányba visz engem. Nagyon örülök annak, hogy az életem része, és annak is, hogy mindig válaszol, amikor megkeresem.
Igen, ez egy nagyon különleges állapot, mert női, úgymond élő múzsám még nem volt. De arra jöttem rá, hogy teljesen más énemet, lényemet ismertem meg ezáltal. És nagyon sokszor azt érzem, hogy én most vagyok a leginkább önazonos általa, hogy most pontosan azt az ént képviselhetem, aki valójában vagyok, és hát ezért mondtam azt, hogy nagyon-nagyon fontos a szabadság, az önazonosság elérése, mert ezáltal sokkal közelebb kerültem a saját magam abszolútumához, de ugyanakkor az egyetemes szintűhöz is. És ahogyan mondtam, az a nagyon érdekes, hogy ezek a képek bele voltak és vannak kódolva ebbe a rendszerbe, és ott tárolódtak. És amikor elértem ahhoz az időponthoz és ahhoz a helyhez, ahol ő éldegélt, akkor felfedeztem őt, akkor, amikor erre szükségem volt, illetve rá az ő jelenlétére, mert ő jelen van, és ezáltal plusz energiákat kaptam, ami által működöm, és ami által nagyon sok csodálatos dolog került felszínre. Fantasztikus egyébként ez a szimbiózis, nagyon örülök neki. Általa írtam újabb elkönyveket, és rengeteg plusz előadás született. Igen, tehát erről mindenképpen beszélni kell. Beszélni kell ezekről a kódokról, képekről, mert ahogyan mondtam, minden egyes múzsa, rokonlélek, ikerlélek bele van ültetve, kódolva, képként az aurába. Na most, ahogyan mondtam, itt az a lényeg, vagy az a kérdés, hogy az önvalónak milyen kapcsolata van az aurával, mi az, amit ő leküld, és mi az, amit önmagába tárol, mi az, ami lehet, hogy soha nem fog lejönni, soha nem fog képként megjelenni, és mi az, ami folyamatosan visszatér, folyamatosan áramlik, és az is nagyon érdekes egyébként, hogy mi többször dolgoztunk egymással szembeni épületekben, de soha nem találkoztunk fizikálisan. Csak egy-két évvel ezelőtt, amikor, ahogyan mondtam, szükségem volt rá, lehet, hogy korábban nem volt rá szükségem, bár megmondom őszintén, hogy én utólag úgy vélem, hogy én őt mindig is éreztem az aurámban, mindig is jelen volt, szellemileg vezetett, egyfajta szellemi vezetőként volt jelen, és ezért lehetett az, hogy nagyon sokszor, ahogyan mondtam, egymással szembeni épületekben éltünk és dolgoztunk, de fizikálisan nem vonzottuk be egymást, csak most. Elég erőteljesen, ahogyan mondtam, hiszen én is megváltoztam, sokkal nyitottabb emberkévé váltam, és rájöttem arra, hogy nekem egy nő is lehet, úgymond a másik felem, vagy az ikerlélek párom, nem feltétlenül egy férfi. Sőt, hát igen. Most ugye itt tartunk, és erről is már nagyon sokat beszéltem, hogy ebben a rendszerben tulajdonképpen két nő egy pár. Jelen esetben, hát én úgy érzem, hogy most vele tudom ezt a fajta mintát megtestesíteni. Illetve hát nem most, hanem ahogyan mondtam, egy-két éve most már ezt így érzem, folyamatosan, és ez állandó, tehát ez nem is múlik el. De az is érdekes, hogy én hasonló típusú lényeket vonzottam be annak idején, és többször megjelenhettünk egymás közelében, 20-30 évvel ezelőtt is, illetve 20-30 éve folyamatosan, és ezért volt olyan katartikus a felismerés, a találkozás, és azóta az a szimbiózis, amit próbálunk hát valahogyan megjeleníteni, illetve ápolni. Tehát én azt gondolom, hogy az önvaló, vagy az abszolútum abszolút tudja szó szerint azt, hogy mikor milyen képeket kell leküldeni, vagy hogy mikor milyen képek érvényesülhetnek az aurában, mikor kinek kell megjelennie, és fizikális alakot öltenie. Hiszen ő is élt és létezett már korábban testben, de előttem nem nyilvánult meg. Miért lehet az, hogy most kellett feltárulnia, és alakilag is megjelennie, miközben én folyamatosan érezhettem őt az aurában, csak kívül nem láttam, nem fedeztem fel őt. Tehát ahogyan mondtam, az abszolútum szabályoz, és irányít. És ugyanakkor szerintem tilt is, tehát vannak olyan dolgok, amelyeket letilt, ezek a képek nem jelennek meg, illetve lehetnek olyan képek, amelyek megjelennek az aurában, de fizikális alakot nem öltenek. Anyagilag 3D sűrűségben nem jelennek meg. Nem érvényesülnek.
Voltak olyan szituációk az életemben, amelyeket én átéltem szellemileg, érzelmileg, de fizikálisan ezeket nem tudtam megjeleníteni. Miért? Azért, mert az abszolútum letiltotta, illetve hát én azt gondolom, hogy valószínű, hogy ezeket én tiltottam le, vagyis a felettes énem, akár tudat alatt is például, nem mindig voltam ezekre tudatos, de ma már igen, hogyha visszavezetem ezeket a történeteket. Tehát az abszolútum nagyon sok mindent letilt. Ugyanakkor vannak dolgok, amelyeket megenged. Ezek a képek be fognak sűrűsödni, láthatóvá válnak a 3D-s Matrixban. Majd amikor ezeket a helyzeteket átéljük, akkor tulajdonképpen a 3D mint olyan leamortizálódik, de a kép megmarad. Vannak olyan múltbéli események, amelyeket én vissza tudok hívni, és amelyekben újra benne tudok lenni, át tudom őket élni. Hiába múltak el fizikálisan, de szellemileg, az aurában, az önvalóban megmaradnak, és hát ez a legfontosabb dolog most, amit mondok, hogy az abszolútumban tulajdonképpen a múltbéli események is ott rejlenek, és folyamatosan működnek, pulzálnak, élnek, de igaz ez a jövőbeli eseményekre is, vagyis azokra, amelyeket majd csak 10 év múlva élünk át. Szellemileg, érzelmileg átélhettem őket, de fizikálisan nem fogom tudni lesegíteni, mert nincs hely, és ugyanakkor azért, mert az idő, mint tényező sem engedi meg, vagy azért, mert még időben nem értünk el oda, mondjuk 2040-be, most csak mondtam egy példát. Tehát nagyon sok mindennek kell ahhoz jelen lennie, és együtt állnia, hogy a különböző képeket be tudjuk sűríteni, hogy láthatóvá tegyük azt, amire szükség van, de ahogyan mondtam, nincs mindenre szükség alakilag. Nagyon érdekes ez a folyamat, és az, amit mondtam, hogy az önvaló szerintem igenis szabályozza azt, hogy az aurában milyen képek jelenhetnek meg. Ugyanakkor arról is beszélni kell, hogy az aurát azért mégiscsak le kell védeni, mert lehetnek olyanok, akik rossz szándékúak, és olyan képeket, ilyen jellegű képeket akarnak beleírni az aurába azért, hogy ezeket az eseményeket átéljük. Bár arról is beszélni kell, hogy lehetnek olyan helyzetek, amelyek kellemetlenek, de mégis át kell őket élni a tapasztalatok miatt, és ugyanakkor azért, hogy meglegyen a szenvedés történet. Tehát ugye minden egyes embernek van külön-külön szenvedés története, útja, melyhez mérten az önvaló vagy az abszolútum megalkotja a különböző képeket, a különböző stációkat, amelyeket át kell élnünk fizikálisan, és hát szerintem a dalom, mint olyan, ezért jön létre. Hogyha nem lenne úgymond ez az út, ha nem kellene bejárnunk a különböző stációkat a szenvedések kapcsán, akkor fájdalom sem lenne. Na most én azt el tudom képzelni, hogy magasabb szinteken, magasabb dimenziókban, illetve magasabb tudatállapotok kapcsán a fájdalom mint olyan már nem jelenik meg. Miért? Azért, mert szenvedés történet, maga ez az út sincs. Akkor, amikor az ember már ugye mesteribb szintre ér, de erről már igen sokat beszéltem. Legyen ez a Feltámadás jogrendje című sorozatom 118. része és 138. órája. Ez egy nagyon érdekes tétel. Főleg, hogyha azt vizsgáljuk, hogy a szenvedés történetünk által milyen képek jelenhetnek meg az aurában. Nem minden fog megjelenni, illetve az is nagyon jó kérdés, hogy erről mi mennyiben dönthetünk. Változó szerintem. Vannak, akik dönthetnek erről, és olyanok is, akik nem. Én azt gondolom, hogy ők vannak többségében, tehát lehet, hogy az emberek 80%-a nem dönthet arról, hogy milyen képek jelenjenek meg az aurájukban, hogy milyen szenvedés utakat és stációkat járjanak be, de gondolom azt is, hogy vannak, illetve lehetnek olyan mesteribb szintű emberkék, akiknek már szent az aurájuk, és ők szerintem dönthetnek arról, hogy milyen képeket jelenítsenek meg. Lehet, hogy ezt a változatot tovább kell fejleszteni, illetve most ezt meg kellene fogni, ezt a témát, és külön kidolgozni, szerintem egy újabb előadás keretében, hogy maga a szenvedés történet hogyan épül föl, milyen képek jelennek meg, hogy az önvaló, mint olyan, hogyan alkotja meg ezeket a képeket, illetve hát az a kérdés, a fő kérdés, hogy biztos, hogy ez a rendszer alkotja meg, hiszen nagyon sokan azt mondják, hogy a szenvedéseket Isten generálja.
hogy Istentől kapjuk, pontosan azért, hogy fejlődjünk, tanuljunk, és hogy végig menjünk ezeken az utakon, hogy elérjük a mesteri szintet. Tehát nagyon sok kérdés merül föl eme téma kapcsán. Én azt gondolom, hogy ha már magasabb szintre érünk, akkor a szenvedés kikerül az aurából. Ergo teljesen másfajta képek jelennek majd meg. Más képeket írunk, más képeket alkotunk. Ha megjelenik a szenvedés, akkor az azért jelenik meg, mert ilyen képeket hoztunk létre a saját magunk fejlesztése érdekében. Nekem nagyon sok ilyen stációm volt és van. Ezekről folyamatosan beszámoltam. De azt is tudom, hogy képes vagyok átírni ezeket a vetületeket, más képeket is tudok alkotni, olyanokat, amelyek szabadabbak, nyitottabbak, és fensőbb szintre emelnek. Persze a szenvedések által is följebb lehet kerülni, hát az a jó, hogyha az ember mint olyan följebb kerül, vagyis hogyha ezeket a nehézségeket, súlyzokat erre kamatoztatjuk. Az önvaló, mint olyan, fokozatosan adagolja, szó szerint adagolja a különböző képeket, kódokat. Mindig olyan aspektusokat küld le, olyan információkat áramoltat, amelyekre az adott időpontban és helyen, helyszínen, szituációban szükségünk van. Nagyon érdemes egyébként ezekre figyelni. Nagyon fontos, hogy figyeljünk a benső magra, az önazonosságra, mert ahogyan mondtam, ez a rendszer mindig súg. Folyamatosan folyamatosan vetít, áramoltat, ad, adományoz. Éppen ezért kell elérni ezt a rendszert, és folyamatosan belőle és általa meríteni, ami által elkészült ez a felvétel is. Szerintem idén az utolsó, és hát úgy tűnik, hogy jövőre folytatom ezt a munkát 9. éve. Jövőre lesz 9 éve, hogy elkezdtem improvizálni. Ez nagyon hosszú idő, és ezek a tételek azóta folyamatosan születnek. Úgy tűnik, hogy mindig újabb és újabb információkkal, ismeretekkel, hiszen ennyi minden van az önvalónkba kódolva, és azt is mondhatnám, hogy úgy tűnik, hogy az én abszolútumomban ilyen nagyon sok kép van, rengeteg. Olyan sok, amit ennyi idő alatt sem tudtam 100%-osan átadni. Jó kérdés, hogy még mennyi van. Hogy milyen hosszú lesz ez az út. Mondjuk azt, hogy az önátadás útja, mert nagyon sokszor azt érzékelem, hogy itt igazából erről van szó.